Kema Technikai Montás Kft. Felülkező berendezések gyártásával és tervezésével foglalkozik a partnerek egyedi igényeinek megfelelően. A cél mindig is az volt, hogy a partnernek az igényeit próbáljuk meg kiszolgálni, a műszaki problémára egy megoldást találni nekik. Partnereink jellemzően gyártócégek, gépipari vagy alkatrészgyártó cégek, akár autóiparban is dolgoznak. A lényeg az, hogy valamilyen ipari terméket állítanak elő, olyan termékeket gyártanak, amiknek vagy az elején, vagy a technológia végén, de felőtt kezelni kell, vagy tisztítani, vagy bevonni. Most a Business Central rendszert vezettünk be, tavaly indult a projekt, idén vezettük be a rendszert július 1-ével, és igazából az összes korábbi rendszer darabot kiváltottuk, ami volt. Hát igazából a Business Centralt a cég legtöbb folyamatában használjuk, ugye használja a könyvelés értelemszerűen, a logisztika, raktárkezelés, a standard kereskedelem, mi ezt ügyfélszolgálatnak hívjuk, a kis alkatrész és kis berendezés értékesítés, szerviznél is itt használjuk, a projekt modulját használják a beruházás tervezéseknél, amikor valakinek egy komplett beruházást készítünk elő és valósítunk meg, a gyártásnál is használjuk, ezeknek szintén a raktárkezelésénél, elárult berendeléseknél, és a riportálásnál, a vezetői riportoknál, kimutatásoknál is használjuk, tehát gyakorlatilag majdnem minden IT folyamatnak része a Business Central valamelyik pontjánál. A gyártás folyamata nálunk eléggé egyedi, mivel személyre szabott gépeket gyártunk, ezért nem standard terméket gyártunk sorozatszámban, de a Business Central ezt is meg tudtuk oldani, hogy ennek a gyártását támogassuk. Amennyire lehet, alapelemekre bontottuk a gyártásokat, felvittünk minden megfelelő cikket a berendezéseinkről a gyártáshoz, és a gyártás folyamatát magát a Business Centralban kezeljük le, a projekt során kiírjuk, hogy mire van szükség, abból egy gyártás indul, beszerzések, anyagfoglalások, és maga a gyártást értelemszerűen fizikailag végezzük a műhelybe, de ennek a lekövetése után, hogyha ez elkészült és a projekt raktárjába bekerüljön a kész termék, ezt mind a Business Central követi le. A gyártási folyamatokat sokkal kötöttebbé tudtuk tenni, és jobban látszik, hogy a gyártás hol áll és milyen költséggel lesz készen. A nyitóképernyőn a megfelelő beállítások után a legtöbb számomra szükséges adatot meg tudom tekinteni azonnal. Hány nyitott ajánlatunk van, milyen árbevétel várható, hogy néz ki a likviditásunk, de egy csomó alapadatot azonnal meg tudok nézni, nekem fontos. Vannak bizonyos jóváhagyások, amiket én tudok csak a rendszerbe megtenni és hagyni, hogy a beszerzéseknek adott értékhatár fölött megtörténjenek, vagy ajánlatok kimenjenek, illetve napi szinten a riportokat, vagy a kezelőfelületen az alap kimutatásokat én is figyelem. Jelenleg a Business Centralból készül legtöbb riportunk, likviditás, kintlévőségek kezelése, ezt mind a Business Central adja nekünk. Azért váltottunk felhőre ennél a megoldásnál, mert sokkal stabilabban működik hosszú távon, mint egy lokális rendszer, úgy gondolom. A lokális rendszernél bármilyen meghibásodás lehet, áramszünet, bármi tönkre mehet a fizikai szervereken. E felhőalapú rendszernél ennek kicsi a kockázata, és hát a mai korban elvárás már a home office kollégáknál, és ezt egy lokális rendszerre biztosítani eléggé körülményes és lassú. Felhőalapú rendszerrel sokkal egyszerűbb ezt megoldani. A kollégák felkészültek, nagyon nagy szakmai rendelkeznek, igyekeznek segíteni abban, hogy a lehető legjobb megoldást találjuk meg, még hogyha ez időigényes is megvizsgálni a problémát. Segítőkészek voltak végig a bevezetés során, és igyekeztek az olyan problémáinkat is megoldani, amikre nem is gondoltunk nekünk, hogy lesz, vagy akár a Kozmo kollégák sem gondolták, hogy ilyen probléma felmerülhet, de ebbe is segítettek mindig, hogy tudja a projekt tovább haladni, és ne álljon meg. A számportszolgáltással kapcsolatban is jó tapasztalataink vannak. Ha egy bejelentést megteszünk, akkor nyilván a megfelelő színnek megfelelően a kollégák válaszolnak. Több jövőbeli tervünk is van a rendszerrel, a Business Centrallal. Az első lépésen már el is indult egy romániai bevezetés, van egy leányvállalatunk Romániába. Őket is értelemszerűen ebbe a rendszerbe áttereljük, és most több vezetés náluk indul, és teljes mértékben a mi rendszerünkhöz lesznek adaptálva, értelemszerűen román lokalizációval megfelelően.